Doja, a cigánytündér. Élt egyszer valamikor régen, amikor még azt hitték az emberek, hogy az eső, a szomorkodó napocska könnye egy gyönyörű cigánytündér, akit Dojának hívtak. Egy szép napon elhatározta, hogy otthagyja felhőpalotáját, és lemegy népe közé. A cigányok épp lovaikat itatták a folyónál, amikor észrevették a szivárványon sétáló nőalakot. Csoda! Sóhajtott az úrkolya. Ki lehet ez? Kérdezte Muton. Talán egy istennő, mondta Csádi. Hé, Zukka, Rúnó, Zoldikó! Gyertek ide gyorsan, kiáltotta Dzsilla. Jöttek is az emberek, és körülállták a mosolygó cigánytündért. Az ég lakói tegyék könnyűvé napjaitokat. Bor, hús, kenyér, ki ne fogjon edényeitekből. Tudom, ki vagy. Ez a puha kéz. Igen, nem lehetsz más, mint a cigányok tündére. Doja, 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 Doja. Azért jöttem, hogy segítsek rajtatok. Lesz országotok, ahol nyugodtan élhettek. Házakat építünk kőből, téglából, ahogy más népek teszik. Törvényeket hozunk, mert rend nélkül élni nem lehet. Dolgoznatok kell, és nem szabad vagyont gyűjtenetek. A kenyér mindenkié lesz, és egyformán kell elosztanunk, mondta Doja kipirult arccal. Úgy lesz, így legyen! Akkor szedjétek fel a sátorfákat, mert hosszú útra indulunk. Nem volt sok pakolni valójuk, így hát kis idő után útra készen várakoztak. Doja kifésülte földig érő haját, és így szólt. Kapaszkodjatok a hajamba, ne féljetek! Belekapaszkodtak hát Doja szép, erős hajába. Egyszer csak azt érezték, hogy felemelkednek és repülnek, mint az irigyelt madarak. Hosszú napokon át kergették így az időt, mire megérkeztek. Nézzetek körül, ez a cigányok földje. Ez a sósillatú víz a Romtenger. De van itt 1000 meg 1000 édesvízű forrás. Az állatok szelédek, a fák jó ízű gyümölcsöt adnak. 100 évet megéltem, de nem hittem volna, hogy egyszer saját országunkban élhetünk. Hely, cigányok! Ez aztán a csoda a javából! És Zurkolya örömében zokogva borult az illatos földre. A többiek követték példáját, és könnyeikkel köszöntötték ők is a földet. Ami ezután következett, azt hosszú lenne elmondani. De évek múltán meglett a nehéz munka eredménye, épp úgy, ahogy Doja elképzelte. Szép fehérre meszelt házak sorakoztak egymás mellett. Kertek pompáztak titokzatos színes virágokkal. A folyónál és a tengerparton lovak ezrei száguldottak szabadon, mint egy mesebeli paradicsomban. Ám egy szép reggelen borzasztó dolog történt. Megnyílt a föld, és a repedéseiből zöld, pikkelyes, kígyónyakú, piros patás lények bújtak elő, cincogó hangot adva. Patáik alatt dübörgött a föld, újabb és újabb repedések nyíltak, és házak dőltek össze. A cigányok halálra rémültek. Doja sírva nézte, hogy megy veszendőbe sok évi munkája. Kik ezek, Doja? Ők, a föld alatti rémek, a szüllákok, akik csak akkor jönnek elő, ha elloptak tőlük valamit. Az én kisfiam, Zoldikó, tegnap este kikotort a földből egy gyémántszemű piroslábú állatkát, épp mint ezek a szüllákok. Ott van a házunkban! Doja befutott a házba, ahol Zoldikó és a furcsa állatka békésen játszott. Felvette ölébe a szüllákivadékot, kirohant vele, elengedte, és az nagyokat pattanva ugrott egy szüllák anya nyakába. Biriki, ridikiki, bukiki, zuki! Hajladoztak hálálkodva, aztán úgy eltűntek, mintha ott sem lettek volna. A föld sebei lassan begyógyultak, de a cigányok mégsem voltak olyan boldogok, mint korábban. De jó volt régen vándorolni, ott aludni, ahol az éjszaka ért bennünket, mondta ki Dzsilla mindannyiuk gondolatát. Hát olyan nagyon boldogtalanok vagytok itt. Hiányzik a vándorlás. Félünk itt. Te mit mondasz, Csádi? Mit mondana a paradicsommadár, ha selyemzsinort kötnének kényes lábára, és nem mozdulhatna el onnan soha?
Vigyél minket vissza oda, ahonnan elhoztál. Jól van, holnap visszaviszlek benneteket. Egyezett bele a tündér, és nem állhatta meg sírás nélkül. Másnap hajnalban nagy sürgésforgásra ébredt Dolya. Pakoltak a cigányok serények. Mindent el akartak vinni, ami csak a kezük ügyébe került. Emberek, ez nem lesz jó így. Csak annyit vihetünk el, amennyit idehoztunk. A hajam nem bírja el ezt a sok cókmókot. Már hogy hagynám itt 100 lovamat? Dolya látta, hogy nem hallgat rá senki, hát nem szólt többet. Útra készen állunk, jelentette be Dzsilla. Kapaszkodjatok a hajamba az egyik kezetekkel, a másikkal meg el ne engedjétek a szekerek rúdját. Repültek, messze maguk mögött hagyva Cigányországot, de a tündéren kívül senki sem sajnálta a titokzatos, bódító illatú virágokat, a színes tollú, szelíd madarakat, a tengert, az erdő susogását. Jaj, nem bírom már tartani magam! Engedd el a szekered rúdját! Dehogy engedem! Mi lesz a lovaimmal akkor? A barna kezek egyre fáradtabban kapaszkodtak Dolya erős hajába. Aztán kimerülten lehanyatlottak. Mi lesz velük? Mi lesz velük? Gondolta mély fájdalommal a tündér. Ám egyszer csak érezte, hogy egyedül repül. Hajába már nem kapaszkodik senki. Ó, a szerencsétlenek! Most aztán vándorolhatnak, hogy egymásra találjanak. Én már nem tudok segíteni rajtuk.